2000 négyzetméter térkövezet, út és járda, több mint egy hektár új vagy megújított zöld felület a városközpontban, egy új piaszcsarnok és a római katolikus templom környezetének parkosítása. Ezek szerepelnek a nemrégiben elkezdődött Zöldváros kialakítása Kemecsén című projektben, melynek munkálatai várhatóan ez év október végéig fejeződnek be. A Zöldváros az egy topos projekt, és ebben nyert a település támogatást 300 millió forint értékben, és itt lényegében a település központ Kemecsét érintően ennek a település központnak a további fejlesztése van benne. Itt a városháza, a járási hivatal környező körülvevő résznek a további sétautakkal való ellátása, a zöld felületnek a növelése, és itt egy konzorciumi szerződésben is vagyunk, hiszen konzorciumban kellett pályázni. Mi a katolikus egyházzal közösen konzorciumban pályáztunk erre ennek a megvalósítására, és ebben benne van a katolikus templom és annak a környezetének a rendezése is. A beruházás tartalmaz egy gazdaságélénkítő elemet is, melynek keretében egy piac épül a településen, amely üzlethelységet és a helyi termelők számára fedett, mobil árusítóhelyekkel felszerelt piaszteret biztosít. Térkövezett út, az több mint 2000 négyzetméter fog megvalósulni, zöld felület megújítása, illetve megújítása, új zöld felület kialakítása, az 10 000 négyzetméterben fog megvalósulni, tehát az azt jelenti, hogy több mint egy hektár zöld felületet fogunk megújítani. Azt hiszem, illetve egy piacépület van benne, ennek a piacépületnek ez egy nem nagy épület, egy 270 nettó négyzetméteres épületről, építményről van szó. A munkálatok márciusban már megkezdődtek, és várhatóan október végére be is fejeződnek, tette hozzá a polgármester.